Dörzsöld össze a tenyereket. Állítsd meg a szíved előtt imatartásba, húzd ki magad, emeld ki a szedcsontodat, engedd le a vállaidat. Hunyd le a szemeidet, és vegyél néhány mély lélegzetet. A 8-as egyébként ennek az évnek a száma. Rengetegféle leírást lehet találni erről az évről a Google rejtelmeiben, és ezek alapján egy nagyon aktív, energikus, az egészségre, a munkára, a vállalkozásra, ami nem feltétlenül most egy klasszikus értelmű vállalkozásra gondolok, hanem az élet területén bármilyen vállalkozásunkra, vállalásunkra. Ezek mind-mind felnagyítódnak ebben az évben. És az is lehet, hogy már most érzed a bőrödön azt az energiát, ami át fogja hatni ezt a 8-as, vagyis a pránikus testhez kapcsolódó évet. Kundalini rendszerében ajánlják, hogy ebben az évben kiemelkedő hangsúlyt fektess a pránajámákra, a légzésedre. Úgyhogy mi is kapásból egy pránajámával fogjuk majd indítani a gyakorlásunkat, és most hangolódunk az ádi mantrával, vagyis az elsődleges mantrával és a védelmi mantrával. Ez minden kundalini gyakorlásunk kezdete. Ong Namo Gurudev Namo és Ádguré Namé mantra 3-szor, mindkettőt. Nem baj, ha nem ismered, akkor csak hallgass. Belégzés mélyen. Ong Namo Ádguré Namé, Jagadguré Namé, Sadguré Namé, Sri Gurudevé Namé. Ádguré Namé, Jagadguré Namé, Sadguré Namé, Sri Gurudevé Namé. Ádguré Namé, Jagadguré Namé, Sadguré Namé, Sri Gurudevé Namé. Vegyél egy mély lélegzetet, és tartsd bent a levegőt. Engedd le a vállaidat. Érezd, ahogy feltöltődik a belső tér. Érezd a szívverésed. És hosszan orron keresztül fújt ki a levegőt. Engedd le a tenyereket. Maradunk még keresztezett lábújlő helyzetbe. Bármikor mozgathatod a lábaidat, vagy kinyújthatod, sőt az is lehet, hogy most egy picit nyújtsd is ki a lábakat, és mozgasd meg őket, és tegyél néhány olyan mozdulatot, ami most úgy érzed, hogy jól esne a testednek, még mielőtt elkezdjük, egy pici bemelegítés és a pránajámánkat. Hoztam nektek egy rövid, viszonylag rövid, jó néhány gondolatot az én egyik kedvenc írómtól, az egyik magyar kedvenc írómtól, ő Tisza Kata, biztos nagyon sokan ismeritek, szoktam a könyveit is kicsit promózni úgymond az oldalon, mert hogy nagyon-nagyon szeretem, és nekem nagyon sokat adtak eddig, és az ő oldaláról hoztam egy olyan
kicsit ilyen évet lezáró néhány gondolatot. Szóval egy picit most mozogj, ahogy jól esik, bármi lehet az, és csak közben hunyd le a szemed és a füleid legyenek nyitva, a szíved, meg mentálisan legyél nyitott, befogadó. Ahogy telnek az évek, azok csak évek maradnak, ha nem reflektálunk történéseikre. Ha igen, akkor az persze fájdalmasabb, mert be kell látni, ha valamit benéztünk, elszúrtunk. Mégis ezekből a reflexiókból tudjuk meg, hogy kik is vagyunk. Akkor az évek nem csak éveket és múlt időt jelentenek, hanem valami mást is. Valami olyan tudást önmagunkról, ami tartást, önvédelmet és önelfogadást hordoz. Ha figyelünk tehát az elmúló évekből, megtudhatjuk, hogyan is szeretnénk élni valójában, és hogyan nem. Mely szerepek fárasztanak, nem a sajátjaink, ránk aggatták, vagy mi öltöttük magunkra, hogy túléljünk, hogy szeressenek, hogy bizonyítsunk, hogy elfogadjanak. De ahogy ezek belülről elkezdenek megszületni, a reflektált és tudatosított múlóidővel, annál kevésbé szorulnak külső forrásokra. Szeretem a múlóidőt, mert megkeresem benne azt, amit ott és akkor még nem tudtam. Hogy hozzáépítsem magamhoz, hogy egyre többet tudjak magamról. Ahhoz, hogy egyre kevésbé kelljen részt vennem olyasmiben, amiben valójában nem szeretnék, és amihez semmi közöm nincsen. Már a 20-as éveimben az öregedést kutattam, annyira izgatott a múló időben rejlő megtartó erő. Mindaz, ami tanulható, átvihető. Mert igen, meg lehet, hogy az idő elveszi a bőr egykori rugalmasságát, de ha nem ez a fő fókusz, akkor meglelhető mindaz, amit cserében ad. Olyasmiket, amik a feszes bőr idején nem voltak meg. És amíg felfedezhető minden múló időben az, amit nyújt, addig az élet még megtart magának. Egy szeretett barátom szokta mondani, hogy egzisztenciális bűn az, amikor elmulasztunk azzá válni, akik valójában vagyunk. És hogy ezt megtudjuk, ahhoz olykor élnünk kell a szabadság egy negatív formájával is, mégpedig azzal, hogy jogunk van eltávolítani magunkat minden olyan helyzetből, ami olyan létezést kíván meg tőlünk, ami egzisztenciális bűnnek minősül. Igen, ehhez olykor csönd kellhet, távolság kellhet másoktól, a világtól, a konform szerepektől, hogy még közelebb kerülhessünk a bennünk élni akaró, letisztult igazsághoz. És most bárhogy is vagy, gyere vissza a keresztezett lábú ülő helyzetbe. Hozd a tenyereket a térdekre, és kezdj el egy mélyebb törzskörzést végezni, szufi malom, belégzés, amikor tárod a mellkasod, húzod hátra a vállakat, közelíted a lapockákat, és kilégzés, amikor domború lesz a hátad. És csak engedd, hogy a szavak, a gondolatok tovább vibráljanak benned, és próbáld megérezni, hogy tudsz-e velük azonosulni. Az is lehet, hogy nem. Most nem, még nem, már nem. Lazítsd el az arcizmaidat. Engedd a vállaidnak, hogy mozduljanak, a hátadnak, a gerincmenti izmoknak, a derekadnak. Lélegezz jól esően. Aztán lehet egyre kisebb köröket leírni a törzseddel,
De ha jól esik, akkor menj nagy körökben. Kicsit engedd át a testednek most az irányítás. Aztán válts irányt, mozdulj a másik irányba is. Nem tudhatjuk még, hogy mit hoz ez az év. Az energetikáját, igen, azt tudatosíthatjuk. Lehetnek tervek, célok, kitűzések, kell is, hogy legyenek. Jó az, hogyha van egy motivációnk, egy irányunk. De hogy mindehez mit rak majd még hozzá az élet, azt most még nem tudjuk. Őszintén csak annyit kívánok magunknak, kicsit tanulva a tavalyi évből, hogy legyen erőnk fejlődni abból, amiben kerülünk, vagy amit hoz nekünk az élet. Vagy amiben néha mi magunk keverjük magunkat. Induljál megint az ellenkező irányban. Legyél picit most már dinamikusabb. Viszont fejlődni csak úgy fogunk tudni a legnagyobb nehézségekből és egyébként magasságokból is, hogyha belemerünk állni, vagy megmerjük élni még azt is, ami nagyon-nagyon tud fájni, vagy szúrni, vagy feszíteni. És ugyanez igaz a nagy magasságokra is, azt is tudnunk kell, meg kell tanulnunk megélni. Állj meg középen egy mély lélegzettel, és fújt ki a levegőt orron keresztül. Gyere 4 kézlábtartásba. Nem lesz túl sok most a bemelegítésünk, de azért valamennyire át kell, hogy mozgassuk magunkat egy klasszik Marjorie-vel, macska tehén pózzal, homorítás, domborítással indulj. Mozgasd meg magad még jobban a gerinc mentén. És aki már picit gyakorlottabb kundalini is, annak mehet az erőteljes be- és kilégzés, ami egy szippantó légzés, ami egyik eszenciája a gyakorlásunknak. És ha úgy érzed, ez még sok, akkor maradjon picit lassabb mozdulatnál. Tarts ki még egy picit. Érezd, ahogy átmelegszel a gerinc mentén.
belégzés, homoríts finoman. Bent tart a levegő. Kilégzéssel told bele a tenyereket és a térdeket a talajba, domboríts. Told hátra az ülőcsontokat és nyújtózd meg a karjaiddal előrefelé, nyújtózd a kézujjal. Aztán told fel magad lefelé néző kutyába, gördítsd a lábujjakat magad alá, ülőcsontjaiddal nyújtózz felfelé, sarkakkal lefelé. Nyugodtan járj egy helyben, mozgasd meg a lábakat. Jó alaposan nyújtózz bele, tárd szét a kézujjakat. Még egy picit nyújtózz. Jól esően, amennyire csak lehet. És sétálj előre a tenyereid felé. Picit még a lábainkat átmozgatjuk egy kis békázással. Érintsd össze a sarkakat. Kifelé néznek a lábujjak, és gyere lábujjhegyre úgy, hogy a sarkak továbbra is összeérnek. Újbegyek lent a talajon. Ez lesz a kiinduló helyzetünk, belégzéssel tolod fel az ülőcsontokat, kilégzéssel engeded vissza. Erőteljes a légzés, viszont a mozdulatod egyébként ez lehet lassabb is. Vigyázz a térdedre közben, a combok dolgoznak, azt érezheted, és nem is kell, hogy számolj, csak végezd. Belég föl, kilég le. Biztosan most már elkezdted érezni a combjaidat, de nem baj, tarts ki. Még néhány kör van vissza. Kell, hogy a lábakat is kicsit átmozgassuk, vagyis köldöktől lefelé a rendszert. Told fel az ülőcsontokat, belégzés. Kilégzés, engedd le a sarkakat és nyújtózz lefelé a fejtetővel. Hajlíthatod a térdeket picit. Szép lassan engedd le a térdeket a talajra, gyere sarokülésbe. Engedd egy picit megnyugodni a szívverésed, megnyugodni a légzést. És egész egyszerűen csak élvezd, hogy érzed, ahogy a szíved dobban, ahogy pumpál, érzed a combjaidat.
ettől a néhány békától is. Amikor nagyon padlót fogunk, vagy olyan élethelyzetbe kerülünk, ami például lehet egy krízis, ami picit hosszabb ideig áll fenn, nagyon sokszor elveszítjük a kapcsolatot a testi érzeteinkkel, vagy annyira eltompulunk a nehéz érzések kavalkádjában, hogy tényleg sokszor pont ez az a kontaktus, amiről lekapcsolódunk, és ezek a gyakorlatok pedig olyan szépen vissza tudnak vezetni. Fogtam egy párnát a kezembe, mert hogy a pránajáma, amit most gyakorolni fogunk, az egy vírászanás ülőhelyzetben fog történni, illetve kicsit módosítva, hogyha valaki most felkapta a fejét a vírászanára, a hathajóba rendszeréből, a bal sarkunkra fogunk ülni. Ha ez nem megy, akkor esetleg még párnával tudod módosítani. Ha végképp nem tudsz ráülni a lábfej vagy boka problémája miatt a lábadra, akkor ülj egy párnára, és a bal sarkadat hozd ki ide a csípő mellé. Hogyha lehetséges a sarokülés, akkor próbálj meg úgy ülni a bal sarkadra, hogy a két ülőcsont közé ékeld be a sarkad. Ha mindez lehetséges, ha nem, az sem baj, akkor módosíts. Jobb talpa talajon van. A mellkas előtt lesznek a kezek, tenyérrel lefelé. A bal kéz lesz alul, a jobb kéz lesz felül. Szépen összesimít, vagy rásimítod a jobb tenyeredet a bal kézfejedre, és a hüvelykujjak, azok pedig szépen összeérnek. Összeérinted a hüvelykujjakat. Tehát bal sarokra ülünk, tenyerek lefelé néznek a szívközpont előtt, a bal kéz van alul, a jobb felül, hüvelykujjak összeérnek, és a szívet felé, szívközpont felé mutatnak. 4 szegmensű légzéssel fogunk dolgozni, ami pedig azt jelenti, hogy 4 szippantás belégzés, és 4 szippantás vagy fújtatás kilégzés. Csak belégzés 4, és csak kilégzés. Jó? Ezt hallhattad is. Jó, nincs közte ilyen kiengedett, kifújt levegő. És aztán a kilégzés is ilyen 4 ütemre, szegmensre. Te határozod meg a saját ütemedet. És az, hogyha bent tartod egy picit a levegőt, amikor megvan a 4 szippantás, az sem probléma. Találd meg az ütemet, ami a tiéd. Hunyd le a szemet, de úgy, hogy egy 10-ig maradjanak nyitva, egy picike fényt beengedsz, és mélyen befelé irányítod a figyelmed. Long life pranayama. 4 szegmensbe, 4 szegmens ki. Az a lényeg, hogy meglegyen a ritmus, de a saját ritmusod.
Használd a kilégzéseknél, a kifújásoknál a köldököd. És ne ijedj meg attól, ha nehéz, vagy elsőre sok. Tarts egy pici pihenőt. Figyeld magad, ahogy reagálsz, ahogy hat a légzés. Amilyen gondolatokat, érzéseket vagy energia hullámokat gerjeszt. Figyeld az ülőhelyzeted milyen. A jobb lábad, a bal lábad. A vállaid helyzetét. Ismerkedj magaddal, vagy mélyítsd el az ismerettséget magaddal. Nem baj, ha a légzésed nem erőteljes, sőt, lehet erősen és egyben puhán végezni. Érezd, de ne szakadj meg benne.
keresztül vegyél egy mély lélegzetet. Tartsd bent a levegőt. És szép lassan engedd el orron keresztül. Engedd le finoman a kezeket. Gyere le finoman a bal sarkadról, nem is kell, hogy kinyisd a szemeidet. És egy számodra kényelmes ülőhelyzetet, vagy akár 1-2 percre egy fekvő helyzetet vegyél fel. Teljesen jó az is, ha úgy érzed, hogy most egy picit megpihennél. Csak puhán lélegezz orron keresztül. Érezd a szívverésed. Légzés, a tudatosan használt légzés, ami lehet szegmens, lehet hasi, vagy lehet teljes ujjayi légzés, vagy sítali, sítkari, tűzlégzés, kapalabhati légzés, bármi, ami tudatosan használt, tudatosan a tudatod által vezetett. Pranayama, az segít egyrészt megnyugtatni az elmét, a háborgó gondolatokat, az amplitúdókat, és segít összpontosítani. Szinte minden pranayama jót tesz a keringésnek, a légzési problémákat enyhíti, erősíti a belső rendszerünket. És nagyon sokat segít a nehéz helyzetekben. Csökkenti a stresszt és serkenti a gyógyulásunkat, érzelmileg, fizikailag egyaránt. Picit nyújtsd ki most a lábaidat, mozgasd meg őket jól esően, a lábfejeket, a csípőt is picit mozgasd meg. Minden egyes pránajámában eltöltött perc az hozzájárul a fizikai egészségünkhöz is. A 8-as szám egyébként a vitalitásunkat, az életerőnket is meghatározza, vagyis kapcsolható hozzá a 8-as szám, és ezáltal a fizikai egészségünkhöz is, mert minél vitálisabbak vagyunk, minél nagyobb életerővel rendelkezünk, az egészségünket is annál könnyebb megőriznünk. Az első gyakorlata a kriánknak, hanyatfekvésben leszünk. Nem lesz könnyű. Eljön az a pont, amikor elfáradunk benne, a fizikai testünk meg fogja érezni a kihívását. Nem fogjuk sokáig végezni, de mindannyian meg fogjuk benne találni egész biztos a kihívást, csak ez lehet, hogy van, akinek máshol van, mint neked vagy nekem. Ha úgy érzed, hogy kicsit gyengébb a deréktáji szakasz, vagy gyengébb ez a hasi szakasz, vagy esetleg menzeszelsz, akkor ezt lehet végezni hajlított lábbal is. Az is lehet, hogy majd menet közben picit be kell hajlítanod a térdet, szóval rengeteg opció van, amivel tudsz segíteni
azon, hogy végül aztán mégis vagy fent tud tartani magad. Nyugodtan támaszd meg a derekad, hozd be a kézfejeket a feneked alá, emeld el a lábaidat a talaj fölött, és criss-crossba fogjuk keresztezni a lábakat. Jó, ha menzeszelsz, akkor ez lehet egy hajlított térdes keresztezés is, ennek is megvannak a maga kihívásai. És a légzésünk az erőteljes lesz, amennyiben ez lehetséges. Ha meg kell állni egy picit, hogy erőt meríts, akkor azt tedd meg bátran. Próbáld meg végigvinni ezt a néhány másodpercet, ezt most nagyon jó indulattal mondtam, hogy néhány másodpercet, és próbálj meg kitartani. Ez a kria egyébként egy kemény munka lesz. Rövid, de velős kria, mindig ezt szoktam mondani. Sokan már találkoztatok vele többször, akik velem gyakoroltok, mert hogy szerintem ez egy rendkívül hatékony kria. És ha az első gyakorlatokon át tudunk menni, a többi az már sokkal könnyebb lesz. Az is lehet, hogy nem, majd meglátod. Lábakat keresztezzük, és lélegezz benne, és próbáld meg, amit csak tudsz beletenni. Kevesebb, mint 1 perc van. Belégzéssel állj meg, nyújtsd ki a lábakat, tartsd meg. És kilégzés engeded le. És pihenj egyet jól esően. Lazíts. Lábak kinyújtva, érezd, ahogy megnyújtod a csípőhorpasz területét, ahogy ellazulnak a hasizmok. Lazítsd el a deréktáji szakaszt. Tudatosítsd magadban, hogy mi az, amit elbírtál, ameddig meg tudtad találni az erődet, ameddig tudtál kapcsolódni ehhez az erőhöz. És próbálj meg minden bírálat nélkül rátekinteni erre a 2,5 percre.
Nem kell ostorozni sem a testedet, sem az erőlétedet. Sem azt, hogyha tökére törekedtél, sem azt, hogyha nagyon hamar leengedted a lábakat. Egyszerűen csak tudatosítsd a tényt, hogy itt és most ez a helyzet van. És esetleg azt is érzékeld, ha megszületett benned, nem feltétlenül most, de hogy már benned motoszkál, hogy akkor itt az ideje valamin változtatni például. Pihenj még egy picit, mert hogy ezt a gyakorlatot bármennyire is nehéz, de el fogjuk végezni még egyszer. Próbálj megfigyelni azt, hogy abban a következő etapban hogy leszel benne. Egyáltalán nem biztos, hogy ugyanúgy, mint ahogy az első körben. Keresztezzük a lábakat újra. Támaszd meg nyugodtan még jobban a derekat, hogyha szükséges. A derekadban ne érezd kérlek feszültséget, úgy támogasd meg magad. 2,5 perc, tarts ki, lélegezz! Utolsó 1 perc! Utolsó 10 másodperc! Belégzés, nyújtsd ki a lábakat, és engeded le, lazíts. Nyújtózz meg megint jó lesően, lazítsd el a csípőhorpaszt. Lábaidat is lazítsd el. És a következő gyakorlat már talán egy picit könnyebb. Biciklizni fogunk fekve. És biztos, hogy már te is érzed, hogy ez a köldöktől lefelé eső területet dolgozza át, ez az első gyakorlat mindenképpen, de a következő is. Ezek az úgynevezett alsóbb csakrákra ható gyakorlatok, ami ugye nagyon
Hát úgy is mondhatnám, hogy földhöz ragadt csakráink, mert hogy ezek kapcsolódnak, ezek az energetikai részeink leginkább a földi síkhoz, a fizikai síkhoz. Nem lehet rajta csodálkozni, hogy ezek kicsit nagyobb kihívást rejtenek magukban, hiszen itt ezen a fizikai síkon manifestálódnak igazán a nehézségeink. No, biciklizzünk egyet, és próbálj meg úgy, hogy nem fölfelé, bár nagyon kecsegtető lenne, hanem előrefelé tolni a lábakat, jó? Te picit előrefelé biciklizz, mint inkább fölfelé, aztán majd meglátod, hogy sikerül. Hunyd le a szemeket. És akár még élvezni is lehet ezt a gyakorlatot. Legyen benne dinamika, erő. Gyere a ritmussal, hogyha az könnyebb, hogyha az segít. És csak tapossuk a levegőt. Engedj meg egy kis mosolyt az arcodra. Tartsd meg egy pillanatra, és engedd le, lazíts. Az is lehet, hogy egészen kimelegedtél, az is lehet, hogy életre kelt a tested, vagy éppen azt érzed, hogy végtelenül elfáradt ettől a körülbelül 12 perctől. Még lesz egy 2,5 perces körünk, de most még pihenj, lazíts. Tudatosítsd magadban azt, ahogy vagy, ahogy éppen benne vagy a testedben, ahogy kitöltöd, belakod, vagy éppen még csak kezdesz megérkezni újra ebbe a fizikai gúnyába. És ha úgy érzed, hogy készen állsz, akkor az utolsó lábas körünk is, aztán már csak 2 gyakorlata lesz a kriának, úgyhogy próbálj meg kitartani benne. És biciklizünk még egyet. Támaszd meg nyugodtan a derekat. Ha úgy érzed, hogy már éppen feladnád, akkor egy picit tekerj inkább fölfelé. És aztán újra veselkedj neki.
vizualizálhatod azt is, hogy éppen felfelé törsz, kifelé a gödörből. Tekerünk a fény felé, ki a télből, át az újjászülető tavaszban. Megtartod a lábad, és kilégzés engeded le. Hú, lazíts! Jó esően. Érezd, ahogy dobban a szíved, ahogy átmelegedett az arcod, a füleid akár, ahogy lehet, hogy picit vizes lett a hátad. Ez mind-mind azt jelzi, azt jelenti, hogy élünk, és minden sejtünk is él. És most szép lassan húzd fel a térdeket a mellkasodra, és kezdj el előre-hátra gördülni a gerinc mentén. Legalább 2, 3, 4 gördülj. És az utolsó 2 gyakorlatunk, néhány perc van vissza a kriából. Keresztezett lábú ülőhelyzet, összefűzöd a kézujjaidat, és kinyújtod a karjaidat úgy, hogy a tenyerek felfelé néznek. Ezt megtartod, és tűzlélegezni fogunk ebben a tartásban. Ha menzeszelsz, akkor nincs tűzlégzés, akkor ugyanez a fizikai póz, tartás, csak hosszú mély légzés. Ha pedig megy a tűzlégzés, és esetleg még nem gyakoroltad, még nem találkoztál még vele, ne ijedj meg, hogyha esetleg nem bírod végigcsinálni ezt a 2,5 percet, egyáltalán nem probléma, tartsd meg a testhelyzetet, és válts át akkor hosszú mély légzésre, hogyha nagyon úgy érzed, hogy muszáj. A tűzlégzés pedig orron keresztül. Egy erőteljes légzés, amit a köldökünkkel kapcsolunk össze. Ez nagyon fontos, hogy nem mellkasból, nem innen föntről lélegzünk, hanem egészen lentről, a köldökünk, a rekeszizmunk tájékáról. Egy hevítő, melegítő légzés. Nyújtsd ki a karjaidat, tenyér felfelé néz, hunyd le a szemeidet, nyújtózz föl egészen, és tűzlégzés orron keresztül.
kilégzés, finoman engeded le a karjaidat, fújod ki orron keresztül a levegőt, és ellazítod a vállakat. Tartsd lehúnyva a szemeidet, hogy sokkal könnyebb ezeket a belső érzeteket, a finom energiákat tapintani, ami esetleg a tűzlégzés mentén keletkezett. Érezd, ahogy egészen kitisztul a fejed, mintha a gondolatoknak a porcicáit, amivel mondjuk tele vannak a sarkok, azt egyszerűen csak kisöpörné egy jó alapos húzathegyszellőztetés. Tűzlégzés ilyetén módon is hat az elménkre, rendkívül tisztává, élessé teszi a képet. És az utolsó gyakorlat a kriának maradunk még könnyített ülőhelyzetben, és felhozzuk a bal kezünket először a jobb vállunk környékére. Hogyha lehetséges, akkor úgy, és ez nem biztos, hogy lehetséges, ez a vállaid helyzete, állapota fogja majd mutatni, hogy minthogyha meg akarnád fogni ellentétes kézzel a vállaidat, először a bal kéz jön a jobb vállra, majd a jobb kéz a bal vállra. A 4 ujjad az hátrafelé mutat, lefelé, a derekad felé, a hüvelykujjad pedig itt elől fogja, közre fogja a vállaidat. Na most nem biztos, hogy ezt eléred, vagy enged annyit a vállad, hogy ezt meg tud tartani, egyáltalán nem probléma, akkor hozd föl a tarkóhoz, amennyire tudod, szintén így keresztezve a karokat, rendben van így is, és ugyanígy tűzlélegezni fogunk, az nem lehetséges, akkor pedig hosszú mély légzés menzesz esetén. Hunyd le a szemed, bal kéz jön föl először, aztán arra a jobb kéz, keresztezzük, és tűzlégzés. Ebben a tartásban hónaj, vállak nyitottak, és egy picit ne engedd, hogy a fejed előre bukjon. Figyelj, belégzés,
Kilégzés, hosszan kezek maradnak, kint tartod a levegőt, és mollband, alsó zár, húzod felfelé, befelé a gát és a végbenyílás területét finoman. Még kétszer fogjuk ismételni, belégzés, kilégzés, kint tart a levegő, alsó zár. Utolsó kör, belégzés. Kilégzés. Alsó zár. Belégzés, és lassan hozod le a karjaidat. És helyezkedj el savasztanában néhány percre. Megpihenünk, hanyatfekvés. Válaszd szét a lábakat, és távolítsd el a karjaidat a törzsettől, engedd szabadon a hónaj területét, engedd, hogy a lábfejek kiessenek oldalra, és néhány percre ebben a nagyon puha tartásban pihenj meg. Lazíts. Ennek a sorozatnak a legnehezebb része a kezdet, az első 2 gyakorlat. De megtetted benne, amit tudtál. Amit éppen itt és most az erőd engedett. Az alsó 3 energetikai központunk, a kreatív energiánk, az emésztésünk, az alapjaink mozgatódtak át. Ezek munkát igényelnek ahhoz, hogy egyensúlyba kerüljenek. És az utolsó 2 gyakorlat pedig képes arra, hogy felrepítsen minket egészen az égig, a felhők fölé, az egész testünket megemeli ez az erőteljes lélegzet. Az utolsó gyakorlatban pedig érezhetted, hogy az energia a fejtető felé áramlik erőteljesen. És ez a néhány gyakorlatban elvégzett kemény munka és kitartás itt a savászanában kulminálódik, és teljes ellazulást képes hozni. Megvan az ereje ennek a kriának, ezeknek a gyakorlatoknak ahhoz, hogy megtisztítsuk önmagunkat mentálisan, és vitalizáljuk az energetikai és a fizikai rendszerünket egyaránt. Benne van minden, ami kell, erőlét, légzés. És hogyha kitartóan csináljuk, még izzadás is jár vele.
kimelegedünk, átdolgozunk és ellazulunk. És még egy picit pihenj. Finoman, orron keresztül, mélyül a légzés. Mozdulnak a végtagok, karok, lábak. Fej is jobbra-balra. Nyújtózz meg alaposan. Érezd, ahogy feléled a tested, vagy újraéled, újraindul a rendszer. És lehet előre-hátra gördülni a gerinc mentén felhúzott térdel, az is lehet, hogy oldalra fordulsz, mert most úgy esik jól. És szép lassan érkezz meg könnyített ülő helyzetbe. Picit mantrázunk, picit megemeljük még a rezgésünket, vagy felrakjuk a gyakorlásunkra a kis koronát vagy a diadémot. Keresztezett lábú ülőhelyzetben vagyunk, ha ez nem egy sarokülés vagy székenülés, tökéletes az is. És egy nagyon befogadó testhelyzetet, mudrát fogunk felvenni, ami nem más lesz, mint hogyha valamit kapnál és nyújtod érte a tenyered. Egy nagyon finom, puha csészét formálunk, de nem kell ilyen nagyon erőteljesen, csak legyen nyitva a tenyered, hajlítva a könyökök, és kifelé néznek a kézujjak. Egy nagyon befogadó testtartás, és hogyha felveszed a mudrát, akkor érezheted is, és lehunyod a szemeidet, hogy egy nagyon könnyen el tudsz lazulni benne. Vállak puhák, lazák, nem kell eltartani, a karokat nem kell megtartani, hanem csak puhán, mint egy várakozó, egy befogadó állapot, egy testhelyzet. Megnyitod magad ebben a testhelyzetben. És lesz egy mantránk, ami pedig nem más, mint a Kundalini jogának az alap bíj mantrája, vagy mag mantrája, a Sat Nam, vagyis az igaz vagyok. Bennem lüktet, pulzál az igazság. Hosszan zengetjük a Satot, Sat Nam. Röviden a námot, mint amikor lezárjuk a gyakorlásunkat, akkor is ezt a mantrát zengetjük.
Úgyhogy bátran engedd ki a hangot, hogyha ez most lehetséges, olyan körülmények között vagy, ha nem, akkor is. Vedd fel ezt a testtartást, hosszú szát, rövid nám. Tudatosítsd magadban a mantra jelentését. Szát az igazság, nám az név, az identitás. Ami vagy, az igazság vagy maga. Engedd, hogy rezdüljön, rezegjen benned ez a mantra. Csak puhán, könnyedén, megengedően, befogadóan.
Tartsd bent a levegőt. Lazíts az arcizmaidon egy picit. És lassan fújt ki a levegőt orron keresztül. És szép lassan a bal tenyeredet hozd a szívközpontodra, és a jobb tenyeredet helyezd rá a bal kézfejedre. Kívánom magunknak, hogy mindig legyen annyi erőnk, energiánk és tiszta tudatunk, hogy képesek legyünk reflektálni önmagunkra az események forgatagában, a mindennapokban és a nem hétköznapi eseményekben is. És tudjunk magunkhoz őszintén fordulni és megtalálni magunkban azt az igazságot, ami által képesek vagyunk jobbra fordítani az életünket, vagy az életünk minden egyes területét. Hosszú szát, rövid nem, belégzés. Szent Nam. Szatnám, egészségetekre váljék. Köszönöm szépen a gyakorlást nektek, közben megérkezett itt egy újévi tacskó.